Budapesten vagyunk, West Endben, közönségtalálkozó, érdeklődések, beszélgetések mindenfele. Most azért bőven van mindenféle autó, ami segíti a választást, az érdeklődést. Végigmegyek, pont azért, hogy meglegyen minden. Örökítve, itt aztán lehet látni, hogy tényleg van választék. Kisebb, nagyobb autókkal. Gábornak is itt van az Ioniq-ja, az elhíresült Ioniq. És fordulunk, mert ez csak az egyik oldal volt az elektromos autókból. Persze elmúlt rendezvény, itt is egy beszélgetés van kialakulva. Antalóci Tibivel körbe vették az emberek az érdeklődést, ő az elnöke az elmúltnak, és akkor nézzétek, itt is van minden, megy a biznisz, az érdeklődés, és mindenféle autót lehet találni, nagyon jó beszélgetések vannak. Hát akinek tudom ajánlani, még Keszthelyen lesz szeptember végén az utolsó találkozó, ha úgy van, akár az autónkkal is el lehet jönni, hiszen ne felejtsétek el, bérelhető a Zoe, várunk mindenki érdeklődőt szeretettel. Ide már úgy érzem nem jön több ember, de azért van, és azért megmutatom a újdonságot is. A Kia EV3-as mellett azért a Renault 5-ös is még újdonságnak számít ezen a téren. Na nézzetek még egyszer, széjjel! És ez volt a beszámoló a nyárbúcsúztató budapesti rendezvényről. Sziasztok!